Szeretettel köszöntelek ismét a Billentyűk és Hit csatornán. Viszonylag gyakran szoktam emberekkel beszélgetni. Ezekben a beszélgetésekben óhatatlanul is előkerül az élethelyzetünk. Nem a panasz vagy a siránkozás aspektusából, hanem egészen egyszerűen megkérdezik, hogy vagyunk, hogy van a gyerek. Természetesen itt azokra az emberekre gondolok, akik jól ismernek bennünket. Nyilvánvalóan elmondom nekik az igazat, és nagyon gyakran elhangzik egy kérdés. Hogy bírjátok? Erre a kérdésre szeretnék a mai videóban válaszolni, mert ott a beszélgetések során nem mindig van mód mélyebben belemenni a válaszba. Őszintén megvalva, a hosszú utat kellett megtennem ahhoz, hogy eljussak arra a szintre, lelkileg, amelyen most vagyok. Sokáig nem tudtam mit kezdeni a kialakult élethelyzetünkkel. És ez csak még nehezebb lett azzal, hogy nem kaptunk sem olyan lelki, sem olyan gyakorlati segítséget, amellyel kicsit könnyebb lett volna. Erről egy korábbi videóban már beszéltem, de ismét megemlítem. Úgy éreztük, mindenki eltávolodik tőlünk. Sőt, egy idő után megjelentek a megmondó emberek, akik szerint ez így nem mehet tovább. Be kell adni a gyermeket intézetbe, nekünk pedig indulni a dolgunkra. Tehát, szerinte egy tartósan beteg, súlyosan fogyatékos gyermek csak egy olyan teher, amelytől gyorsan meg kell szabadulnunk, mert a karrierépítésünket gátolja. És azt teszi ezt a szörnyű kijelentést még szörnyűbbé, hogy az illető maga is több gyermekes szülő, és az egyházban aktív szolgálatot teljesítő személy. Hogy melyik felekezetnél, azt szándékosan nem mondom, mert nem az a lényeg. Hogy mi az Istentől ajándékba kapott gyermekünkről lemondjunk, a karrierünkért és az anyagi jólétünkért cserébe? Soha. Egyszerűen a mai napig nem tudom hová tenni ezt a gondolkodást, még akkor sem, ha ezt nem nekünk, hanem másnak mondja valaki, aki ugyanilyen helyzetben van. Ekkorra már egyértelmű volt számunkra, hogy magunkra maradtunk. 16 éves elmúlt a gyermekünk, de egy kezemen meg tudnám számolni, hogy ez alatt a 16 év alatt hányszor lépték át a házunk küszöbét a rokonok, barátok, azzal a szándékkal, hogy vagytok, vagy hogy jöttünk segíteni. És mielőtt bárki azt mondaná, hogy panaszkodom, ki kell ábrándítsam. Tényeket közöltem, amelyek fájnak, és amelyek számomra érthetetlen emberi gondolkodásmódról tanúskodnak. De köszönjük szépen, mostanra megtanultuk magunk megoldani a problémákat együtt, szeretetben. Minden vasárnap, amikor véget ér a 3. szentmise is, alig várom, hogy újra a családommal lehessek itthon. És mindig magammal hozom azt a lelki töltetet, azt a sok kegyelmet, amelyeket a szentmisék alatt kapok. Ahogy teltek az évek, egyre gyakrabban kezdtem érezni apró jeleket. Nem látványos, kézzelfogható jelekről beszélek, hanem olyanokról, amelyek megmagyarázhatatlanul, de egyértelműen érkeztek. Érzések, gondolatok, ima meghallgatások, amelyek azonnal az ég felé fordították a tekintetemet. Hozzáteszem, hogy eddig életem során nagyon sokszor volt részem megmagyarázhatatlan, de határozottan megerősítő jelekben, fiatalkoromban is. Egyet szeretnék megosztani veletek. 29 éves voltam, amikor a nagynénémet temettük. Róla tudni kell, hogy egy mélyen vallásos, imádságos lelkületű, segítőkész
és empatikus ember volt. A temetési szertartás közben, bár napfényes, szélcsendes idő volt, hirtelen a semmiből olyan szél kerekedett, hogy meghajlottak a fák. Egy langyos fuvallat bejött a ravatalozóba, és gyakorlatilag körbe ment rajtunk. Olyan érzés volt, mintha ez a fuvallat végig simította volna az arcunkat. És ahogyan bejött, pár másodperc után úgy távozott. A szél elállt, és olyan lett az idő, mint ezt megelőzően. Azonban valami ott maradt. Olyan túlvilági nyugalom töltött el, amit képtelen vagyok szavakkal leírni. Mintha kinyílt volna egy pár percre a mennyország ajtaja, és én láthattam volna azt, ami azon túl van. Nem a fizikai szemeimmel, hanem a lelkiekkel. Még a szertartást végző atyát is megérintette ez az élmény, a temetés után beszélgettünk is erről. Miért mondtam el? Azért, hogy tanúságot tehessek arról, Isten gyermekkorom óta jelen volt az életemben. Nyilvánvaló, hogy nem volt ez a jelenlét benne mindig tudatos, de most arra kezdem megérteni, hogy akkor, régen miért történt. Hazudnék, ha azt állítanám, hogy már mindent értek, hiszen ez lehetetlen. Viszont biztos, hogy lassan kezd összeállni sok, akkor még általam nem értett történés. Egyet viszont megtanultam. Isten soha egyetlen percre nem hagy bennünket magunkra. Ha mi ezt nem mindig vesszük észre, nem mindig érezzük, az nem változtat ezen a tényen. A hiba bennünk van, és bennünk is marad, mert emberségünkkel együtt jár a tökéletlenség. Lehet, sőt, feltétlenül szükséges a tökéletességre törekednünk, de a teljes tökéletességet nem tudjuk elérni a földi életben. Ezért életünk végéig törekednünk kell rá, szünet nélkül. A szentek sem voltak tökéletesek, de törekedtek rá, és elnyerték az örök élet koronáját. És itt érünk vissza a kezdő gondolathoz. Hogy bírjátok? Elmondom. Bármit teszek, eszem, alszom, dolgozom, autót vezetek, zenélek vagy zenét hallgatok, a szentmisén szolgálok, vagy a családommal vagyok, ébren vagyok éjszaka, mert nem alszik a gyermek, mindig tudatosítom magamban, hogy Isten itt van velem. Itt, most, ebben a pillanatban. Lát engem, hall engem, kísér engem mindenhová. Éppen ezért soha semmi okom nincs a félelemre, senkitől és semmitől. Bárhol vagyok, soha nem vagyok egyedül. És amikor lefekszem, és elmondom az esti imákat, a végén kivétel nélkül mindig elmondok egy mondatot. Maradj velünk, Uram! Maradj velünk! Ha ma csak ennyit viszel magaddal, soha ne félj semmitől. A félelem emberi dolog, része az életünknek. De lépj tovább. Isten akkor is veled van, amikor ezt nem érzed. Mindegy, hol vagy és mivel foglalatoskodsz éppen. Tudatosítsd ezt magadban. Hidd el, nem nehéz. Gyakorolni kell, ez tény. De ha megtanulod ezt, és így teszel, megtapasztalod, mit jelent Isten állandó jelenlétében élni. És mindent bírni fogsz, mert nem te fogod egyedül hordozni a terhed, hanem Isten fog téged hordozni a terheddel együtt. Ha ma itt voltál, köszönöm. Ha legközelebb is visszajössz, örömmel tölt el. Áldott napot kívánok!